Szóval szevasztok, srácok! Üdvözlök minden kedves nézőt a Kanadában készült vlog harmadik részében. Igen, ide is eljuttunk, igaz nekem egy órája készítem az egészet, de mindegy. Ide is eljuttunk. Mert igen, egy nap veszem fel ezt az egészet, mert azért itt körülöttem azért volt munka átrendezni itt mindent. Szóval ja. Szóval ott maradtam el az előző részben, hogy azon kívül, hogy töltöttem a 14-et, június 22-én még volt egy-két érdekesség. Na és mik voltak azok az érdekességek? Lássuk. Egy érdekességet még megjegyzek, mielőtt elkezdjük, az az, hogy 14 éves korodtól aláírási jogod van, ami azt jelenti, hogy a szüleid nem írhatnak alá a nevedben semmit. De tényleg semmit! Ugyanis aznap felhívott a kórház, hogy adjuk le a döntésünket estig. Nekünk mondtuk, hogy ennyi idő nem elég nekünk, 2 nap alatt egy ilyen nagy döntést, egy életre szóló döntést nem tudunk eldönteni. Szóval azt mondtuk, hogy mi kérünk haladékot, időhaladék. Nem telt bele 3 óra, ismét felhívtak a kórháztól, hogy vagy most megmondjuk, hogy mit akarunk, vagy halasztódik a műtét. Úgyhogy ígérem, még nem voltunk felkészülve, hogy vágják le a combcsontfejet, úgyhogy nemet mondtunk. Mert egyszerűen nem tudtunk. Nem voltunk felkészülve, és nem hittük el, hogy itt vége az életemnek ilyen szempontból. Tehát tényleg, nem. Na de mindegy. Nagy izgalomban voltunk, amikor nemet mondtunk, ugyanis városba akartam menni. Szülinapom alkalmából a kórháztól kaptam egy ajándékkártyát, amit elkölthettem egy üzletben. Na most. Azt akartam elvásárolni aznap, szóval el akartunk menni. És amikor éppen a buszon voltunk, akkor hívtak fel 2 körül, hogy adjuk le a döntésünket. Szóval nagy izgalomban voltunk, az tény. Sajnos az a nap, és az egész hét el volt emiatt rontva, elment a kedvünk, minden rossz volt, mert technikailag lemondtuk a műtétet. Lemondtuk azt, amiért kimentünk Kanadába, basszus, 7000 kilométert. Szóval igen, ez kellett egy kis idő, amíg ezt fel tudjuk dolgozni. Addig meg nem is nagyon történt semmi. Próbáltunk létezni. És ennyi. Mert elkezdtem gondolkodni a hazamenésen, hogy akkor most nincs értelme itt ülni. Ami kevesebb, mint egy hónapon belül el is érkezett. És kérdezhetitek, hogy miért vártunk mi még egy hónapot, hogyha már nem volt műtét, meg semmi betervezve. Hát azért kérlek szépen, mert nem kaptunk repülőjegyet hamarabb. De erről mesélek majd a következő részben. Úgyhogy én nagyon szépen meg szeretném köszönni a figyelmet, ez egy kicsit rövidebb rész lett. Remélem várjátok az utolsó részt, ami ezen a héten még ki fog kerülni. Úgyhogy én MT Crafts voltam. További szép napot, vagy szép estét, vagy szép reggelt, vagy nem tudom mikor nézitek a videót. Mindegy, további szép napot kívánok nektek. És szevasztok. Bye. Hello. Sziasztok. Hello. Édes Istenem, nem vagyok egy normális, komolyan.